A részcsővel baszott kurva élet! Mesék. Tomi Menjél már, pöcsömöccse! épp a tekerős autójával ment az utcán, amikor találkozott Petivel. Hé, Tomi! A kurva anyádat! Köszi, van rugós is. Az király! Tudtad, hogy gokártpálya nyílik a város szélén? Persze, fiam. Ne! És képzeld, pont tesztpilótákat keresnek. És jelentkezünk? Engem már felvettek. Peti aranyosan elmondta a tudnivalókat. A gokárton bal oldalon van a gáz, jobbra a fék, és a váltó, az nincs. És szervó sincs, így a kormányt izomból kell tekerni. Azt a de Gigi! Gokárt, meg gokárt legfontosabb. Anélkül tilos elindulni. Olyan okos vagy. Oké, azt hiszem menni fog. Tomi elment a castingra, beült a gokártba, de akárhogy nyújtózkodott, sehogy se érte el a p***et. Kevés vagy, mint talicskában fékolaj. Álljál le, Bandi! Sajnálom, öcsi, így nem vezethetsz. Még 2 centi hiányzik. Mi a baj, Tomikám? Semmi. Ha gondolod, nem. Oké, akkor kivinnéd a szemetet? Nem. Jó napot! Hello, én lenni Michael Sena Junior, und jöttem von Berlin, kikapcsolódás Balaton. Hallani kell ezt pilótázni? Ó, igen, parancsoljon, nekünk ilyen gokártjaink vannak. Lol, szép gép, und akkor kipróbálni. Rendben, hátrébb is tudom, hogy jobban elférjen. Menjen csak amennyit akar, uram. Oké, gut. Tomi elindult, és bár a kormányban elérte a csizmát, a gázpedált tiszta erőből kellett tartania, hogy bevegye a kanyart. Ma körrekordunk lesz. Egyszer csak lecsúszott a csizma Tomi lábáról, és hiába nyomta volna, a fék nem fogott. Úristen! Ez nem volt valami profi. Ahogy levette a bukót, jött a paróka is. Hé, hát te vagy az öcsi, még jó, hogy nem történt tragédia. Megfejeltem, mint vasorúbában mágnesasztalt. Tominak óriás horzsolás lett a kezén, és a gokártos lány ellátta a sebet. 6 hónap a tesztidőszak. Szeretsz sportolni? Hát. És a zöldségekkel hogy állsz? Hát. Ha sokat sportolsz és sok zöldséget eszel, 1-2 hónap alatt meg lesz az a 2 centi, ami hiányzik. Köszi a tippet, Szivi. Tomi minden erejét összeszedte, és a reggeli kakaós csiga mellé benyomott egy répát. Elment a pályára. Mert nincs pilóta felvétel. Nem már, de tegnap lemondta a Pista. Jó van, de ha megint felkened, felsoroltatom veled a pályát, és fogkefével. Hogy mondod? Vagyis... Bazd meg! Oké. Tomi beült, és már kényelmesen elérte a pedálokat. Na, most lesz kenőmájas. A few moments later. Hurrá! Új rekord! Na jó, te vagy az új tesztpilóta. Minden nap annyit mész, amennyit csak akarsz. Oh yeah! Hé, gratulálok, Pajti! Köszi! Azon a nyáron Tomi minden nap